Most jön a második sor kirakása. Ilyenkor megfogom a kockát, fejjel lefelé fordítom. Olyan elemeket keresek az alsó sorban, vagy amit most már felső sornak tartok, amiben nincsen citromsárga. Hogy miért? Azért, mert a fehéreket már beraktuk, a fehér élkockákat, alulra kerülnek a citromsárgák, tehát amiben nincsen citromsárga, az kerül be a középső sorba. Itt van egy. Ez kék-narancssárga. Megnézem, hogy hova szeretném rakni. Kék-narancssárga ide kell. Ilyenkor azt a színt, ami itt oldalt van, azt odaállítom a saját színéhez. Majd megnézem, hogy mi a felső színe, narancssárga, akkor a narancssárga oldallal ezt az elemet átellenesen állítom. Tehát a lehető legmesszebb kerüljön a narancssárga középtől ez az elem. Szépen megfogom ezt az oldalt, a narancssárga oldalt, meg azt a helyet, ahova be akarom rakni, és fölhozom a felső oldalra. A kéket visszaállítom a kékhez, így. Ezt a két fehéret, ami ide került, ezt lerakom, és már is látható, hogy ez a blokk összeáll, tehát a sarokkocka az élkockával összeépült. Ilyenkor visszafordítom a tetejére, tehát hogy felül legyen a fehér, és ugyanúgy, mint ahogy a sarokkockát raktuk be, ugyanúgy egyszerre berakom ezt a blokkot. Tehát most a középvonaltól megint balra van, akkor elfordítom, le az elejét, vissza és vissza. És már egybe bekerültek. Ugyanezt elismételem az összes többi élkockával. Tehát megint fejjel lefelé fordítom, keresek olyat ebbe a 4 élkockába, amiben nincsen citromsárga. Itt van egy. Kék-bordó, kéket odaállítom a kékhez, így. Megnézem, mi a felső színe, bordó. Itt a bordó, azzal átellenesen fordítom. Fölhozom a bordó oldalt, mert ide kell. Bordó kék helyére. Kéket visszarakom a kékhez, így beálltak. Leteszem ezt a két fehéret. Összeállt a sarokélblokk. Visszafordítom a tetejére. És megint csak egyszerűen a sarokberakás jön. Tehát az első sori sarokberakás. Oldalt fordítom, le, vissza és föl. Már ez bekerült. Már csak ez a kettő hiányzik. Most van egy olyan helyzetünk, amikor, hogyha fejjel lefelé fordítom, sehol nincsen olyan elem, amit be kéne rakni a második sorba, azért, mert már benn vannak, de rosszul. Ilyenkor egy semleges elemet, teljesen mindegy, hogy melyiket, be kell rakni ennek a helyére. Ugyanúgy csináljuk. Tehát azt mondom, hogy ezt kinevezem zöldnek, ezt meg mondjuk narancssárgának, mert akkor erre a helyre be fogom rakni, és akkor ez ki fog innen jönni. Tehát azt, amit kineveztem, azt odaállítom, elfordítom a narancssárgával átellenesen, fölhozom a narancssárga oldalt, ezt visszahozom előre, le a két fehéret, és a sarkot, ahogy eddig csináltuk, berakom. Oldalt, le, vissza és föl. Akkor ami itt volt rosszul, az lekerült az alsó oldalra, és azt már be tudom rakni, ahogy eddig is csináltuk. Tehát itt van a zöld bordó, oda viszem a zöldet a zöld középhez, fölül a bordó van, tehát a bordóval átellenesen, föl, oldalt, le a kettőt, összeállt, oldalt, le, vissza, föl. Már csak az utolsó van, ugyanaz, narancssárgához odaállítottam, itt a zöld, zölddel átellenesen veszem, föl, oldalt, vissza, összeálltak, oldalt, le, vissza, föl. Ezzel kész vagyunk az első két sorral.